Sziasztok srácok! Ebben a videóban egy receptet fogunk tesztelni, mert nagyon kíváncsi vagyok rá. A hozzávalók egy répa, egy uborka, és ez egy egészséges snack. Jaj, úristen! És a főként hozzávaló, az pedig a humusz. Aki nem szereti a humuszt, azt most naposztom tovább, mert itt az a lényeg. Na, először is a répát és az uborkát mossuk meg jól alaposan. Hát én ezt most leszedem. Na, szóval a uborkát meg így fogjuk kibontani. Kelleni fog egy tálca. Remélem amúgy jól látszik minden. Kelleni fog egy tálca, és akkor kezdjük az uborkával mondjuk. Szépen egy nagyobb késsel itt levágunk róla egy ekkora darabot. Egyelőre csak ennyit, és akkor itt lehúzzuk itt a, ugye, ezt ami lehet, hogy nektek mivel ki van bontva lejött, de hát, na, nekem ez nincs leszedve, úgyhogy ezt gyorsan lehúzom, hogyha le tudom. Egyébként srácok, ez nem az igazi hangom, beteg vagyok, úgyhogy az előző videónál se ez a hangom, úgyhogy kellek. Ezt nézzétek el nekem. Na, szuper. Itt a végét így levágjátok, és így vágtok hát így félbe vágjátok. Úristen! És akkor így fog kinézni. Na, ezt most ilyen kisebb csíkokra vágjátok, mint például így, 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 és ezt is felbevághatjátok. És ilyen csíkokat kell csinálni. És a másikat is. Új te. Egyébként, hogyha még szeretnétek ilyen receptes videókat, akkor nyugodtan írjátok meg kommentbe, mert én szeretek főzni, és nyugodtan mutatok nektek ilyen egyszerű, de nagyszerű recepteket. Hát ezt gyönyörűen elvágtam. Úgyhogy írjátok meg kommentbe, ha még szeretnétek ilyen főzőcsézős videókat. Oh my god. Na, és akkor ha meg vagyunk az uborka csíkokkal, akkor ezeket így félre rakjuk, ide félre pakoljuk, és jöhet a répa, amit mostok. Úristen, az uborkát elfelejtettem, mert most nem mindegy. Hát ez már csak tiszta volt az uborka. Szépen megmossátok a répát. Már nem mosogattam el. És akkor, ha megvagytok, félbetöritek. Ugye mi imádom a répát. És akkor ezt is elvágjátok, csak a répát nehéz elvágni. Úristen! Szólok, ha kész vagyok. Na hát rájöttem, hogy ezt így elvágni ilyenekre, úgyhogy ezt elvágdossuk. Úristen! Egyébként írjátok a kommentbe, hogy ti kinézetre, ti kinézetre vagy ízre szoktatok enni. Én általában ízre. Na szóval ilyen karikákra vágjátok. Ezt félre. Na, ez vastag lesz. Jó, van mindegy. Ugye a répának a fele amúgy kb. Elég lesz, úgyhogy nem kell olyan sokat felvágni a répából. Most amúgy hullik oda. Na, és akkor maradt még egy kis répa. Ez majd jó lesz a következőhöz.
Vagy mondjuk egy újabb recepthez. Na és akkor gyorsan összeszedem. És akkor megvagytok, a zöldségeket citrommal megcsurgatjátok. Kicsit, hogyha meg tudjátok, hogy ebben a citromban már alig van. Megcsurgatjátok szépen az összeset. És kész is van, így felé a fele. Akkor ide hoztok egy tányért. Erre szépen felpakoljátok tetszőlegesen a zöldségeket. Ilyen szépen felpakoljátok, ahogy én, nem muszáj ilyen szépen. Én sem mindig így szoktam. És hogyha elhelyeztétek tetszőlegesen, hagyni kell a közepén egy lyukat. És a humuszt szépen kibontjátok. Ne. És egy evőkanállal, hogyha találnék, nem találok. És a humuszba egy ilyenben mondjuk raktok 3 ilyen kis kanál humuszt. Egy. Kettő. És 3. Szépen itt ellapítjátok. Igazából én 5-öt szoktam tenni. Akkor 5. Bocsánat. Így. És akkor szépen így. Ja, most itt a humusunk is. Humusz. És akkor igazából itt van a kis nasi. Finoman lehet bele mártogatni, nagyon nincs itt landó. Nagyon finom. Kóstoljátok meg, sziasztok!